Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Na, újra itt a Victoria 3 sorozatunkban a harmadik résszel folytatjuk, ahol abba hagytuk. Nézelődtem itt a délelőtt folyamán, megintéztem egy-két dolgot. Nem tudom, hogy észrevettétek-e, aki már látta az első két részt, hogy lecsíptem az elejéből és a végéből abból a kínos 10-15 másodpercet. Rájöttem, hogy kell YouTube-on megvágni. Yeah! Aztán arra is rájöttem, hogy kell sortokat csinálni, én nálam ez nagy szó, de tényleg, tehát szóval próbálok foglalkozni a dologgal. Viszont az első két ilyen kis rövidke videó, hát ez nem annak sikerült, de most már legalább ellevileg tudom, hogy kell, szóval legközelebb már majd olyat is láthattok fönt a csatornán. Bízom benne, hogy a mai rész is tetszeni fog, és hogy velem tartotok majd a továbbiakban is. Addig is kérlek titeket, iratkozzatok fel a csatornámra, és bárkinek bármi nemű észrevétele van, kérdése, óhaja, sóhaja, ne tartsátok magatokban, nyugodtan kommentáljatok a videók alá. No, lássuk csak, hogy hol is tartunk. Ugye ott fejeztük be, hogy elvileg az utolsó építkezésünk meg volt, olyan nem volt meg, hanem a pénzt akarunk gyűjteni. Igen. Jó, hát akkor ezt kezdjük is el, és akkor folytassuk a függetlenedési vágyunk építését a Habsburgok ellen. No, míg töltődik a pénz, addig körbenézek, hogy van-e bármi lehetőségünk bárkivel úgy javítani a kapcsolatot, hogy az jó legyen. Lassan van, mert lassan 50-ig fölmegy, és akkor utána már nem kell ővelük foglalkozni. Ja, és a hivatásos rendőrséget, mint törvényt szeretnénk bevezetni és intézményt. Na, mi történik itt? Remélem ti értitek, mert én annyira nem. Tattarattara. Lássuk csak, a zsidóságnak adjunk felvidéken egy kevéske kis picit rosszabb életszínvonalat. Nem arról van szó, hogy bántani akarom őket, csak az autoritit azt nem akartam csökkenteni, azt nem akarom bevállalni. Jó, pénzünk töltődik, miután nézel, hogy journey. Na, 31 évünk van még elvileg, hogy a 12 pontot az a Erdéllyel való unió követelését és az állandó magyar hadseregnek a felállítását kiköveteljük az osztrákoktól. Igazából én, ahogy már az előző részben is említettem, azt tervezem, hogy merő egyszerűséggel azt mondom nekik, hogy legyetek kedvesek nekem visszaadni ezt a két területet, aztán meg majd utána függetlenedni. Na, miért nem fogadják el? Azt mondja, hogy azért, mert semleges a kapcsolatunk, és hogy ők még jelenleg, ha jól értelmezem, erősebbnek tartják magukat egy diplomáciai játékban, meg hogy semleges a kapcsolat, és akkor ezt lehetne föltolni. Aha! Tehát, hogyha javítanám velük a kapcsolatot, akkor előfordulhat, hogy már lehet, hogy simán elfogadnák. De hogyha elvileg javítom a kapcsolatot, akkor meg viszont elkezd csökkenni nekem a szabadságvágyam, szóval hát nem is tudom. Ja igen, egy icipicit följebb vettem a játéknak a hangerején, remélem, hogy nem zavaró. Szóljatok, hogyha zavaró, mert akkor visszaveszem. Mert én úgy tapasztaltam, hogy visszahallgattam így a felvételt, hogy minthogyha halk lenne a játék. Na, közben jött egy újabb beszélgetés erről a hivatásos rendőrségről. A kispolgárság, ha jól értelmezem, támogatja a dolgot. Hát támogassátok is, én nagyon szeretném, hogyha ezt bevezetnétek, mert szeretném, hogyha a földes uraktól, a mágnánsoktól el lenne véve a hatalom. Hopp, lassacskán csökken a kormány legitimitása, mágnánsok hát még mindig nagyon erősek. Nem baj.
Egyelőre jók vagyunk. Na, pénzbe hogy állunk? Miért csökken nekem a pénzem? Eddig 6-ba volt, nem? Ha jól emlékszem. Mi ment föl? Minek az ára ment föl? Valakit elküldtek, és... De... Ja, Power Block. Igen. Na, hát Power Block. Power Block az... Hát ezt úgy kell értelmezni, mint egy... mint most a NATO-t lényegében, tehát ugye hatalmi blokkok, több országnak igazából a szövetsége, ebből több fajta is van. Van az, akik azt mondják, hogy megalapítják, mondjuk, mint például Nagy-Britannia, és azt mondják, hogy ők a fő vezetők, és akik benne vannak, az igazából relatíve alárendelt szerepet játszanak, és akkor ezen belül itt lehet ilyen különféle ilyen érdekes dolgokat bevezetni, mint törvényeket, tehát egymás piacához hozzá tudunk férni. Most például a britek ugye ők a kolonizálásba, gyarmatosításba vannak nagyon érdekeltek, és ugye itt például ők is ugye a hűbéri rendszer. szóval ők például erre fókuszáltak, de van mindenféle más ilyen hatalmi tömörülés. Itt vannak például az oroszok, itt is van benne egy jó pár, ők is igazából hasonszörű, mint a britek, annyi különbséggel, hogy ők ilyen védelmi plusz törvényt vezettek be. Tehát így végig lehet őket nézni, és sajátot is tudsz majd alapítani, tehát hogyha független állam vagy, akkor tudsz akár sajátot is alapítani, és diplomáciai úton, avagy háború útján bekényszerítheted a többieket is a te hatalmi csoportosulásodba. Na, tanuljak már meg beszélni. Na szóval, hát ugyancsak haladhatnám, mert azért 70%-9% elutasítással, jó, hát ez elég valószínű, hogy meg lesz. Nézzük meg, hogy mit akarunk akkor majd utána. Hoppá, 34-ről 35-re följebb ment a legitimáció, nagyon jó, ennek nagyon örülök. No, ugye gyarmatosítani szeretnék majd, hát ezt nem fogjuk kihagyni, gyerekek, ez lesz a következő lépésünk, nem érdekel semmi, én azt nagyon szeretném, hogyha meg lenne minél előbb. Utána törvényileg, tehát itt ugye, hogy elkezdhetünk majd gyarmatosítani, azt nem tudom, hogyha még az osztrákok alatt vagyunk, tehát mondjuk megvan, visszakapjuk Erdélyt és Horvátországot. Azt nem tudom, hogy akkor már tudunk egy gyarmatosítani, de mindegy, ezt majd kipróbáljuk. Eddig még nem sikerült úgy összehoznom a gyarmatosítást, hogy majd a törvényt bevezetni, hogy valaki alatt voltam, tehát akkor már független voltam. Na, mik a helyzetek itt? Kis polgárság nagyon nem csíp minket. Miért nem csíptek minket? Mi nem tetszik? Nagyjából semmi se. Jó, hát ezzel még mindig nem tudok mit kezdeni. A mágnesek azok engem nem érdekelnek. A vallás az mindaddig fog érdekelni. Én ateista szeretnék majd lenni, ezt törvényileg itt tudjátok majd megváltoztatni. Én ateista szeretnék majd lenni, minden vallást elfogadok, szóval ha jól értelmezem, akkor ez. Ugye ez az állam és a vallásnak a szétválasztása, vagy ateizmus. Hát nem tudom, én úgy gondolom, hogy szerintem az bőven jó, hogyha már jóformán mindenkit, mindenféle kultúrát elfogadunk az országban, mert ugye első törvényként ezt sikeresen el tudtuk fogadtatni, akkor miért is ne fogadjuk el a vallást is teljes mértékben. Az biztos, hogy én már csak így a játék szempontjából én nem szeretnék a multikulturalizmusra átmenni. Ennek egyetlen egy oka van, ott van az a mínusz 25%-os asszimilációs debuff, és azt nem szeretném, mert szeretném, hogyha magyar területen a magyarok lennének többségben, és nem szeretnék timbuktui miniszterelnököt vagy zsarnokot az ország élére. Szóval azt szeretném, hogyha lehetőleg a játékon belül, Magyarországon belül magyar lenne a fő szerep, a többiek meg mindenki attól függetlenül élhet nálunk boldogan. Na, mi történt? A svédek és a norvégok már nem osztják meg egymással a
technológiát. Jól van. Hát ez különösképpen nem tartozik rám. Ugye ezeket a felugró ablakokat azért látom, mert az érdekeltségi kört azt ide a lengyel területre raktam rá, és ugye itt a folyópart miatt ezért itt rálátásom van itt az északi diplomáciai játékokra is. Na mi újság? Pénzünk kezd lenni, mennyi van elrakva? 163 000 pénz, jó, akkor én amondó vagyok, hogy hagy szóljon tovább az építkezés. Jó lenne az adókat beszedni rendesen. Ha már itt tartunk, mennyi adó hiányzik még. Óbánátba is, ide is, meg a Dunántúlra nagyon. Értem, most is hova építjük? Dunántúl, Dunántúl. Jó, nem baj, utána legyen meg az a két papírüzem, mert azt nagyon szeretném, hogy kész legyen. Oké. Oké, osztrákok. Nálatok változott-e bármit is a rivalizáció? Hát még mindig a törökökkel rivalizáltok csak, hát ezt szomorúan hallom. Itt is akár interakcióba lehet lépni bármelyik másik nemzettel, és itt is mutatja akár a lehetőségeket. Hoppá! Azt mondják az osztrákok, hogy egy szívességért cserébe 50% esély van rá, hogy ezt tudjuk procoltatni. Várjunk csak egy kicsikét. Hát az előbb néztem, akkor nagyon nem akarták elfogadni. 50%-ra beadjuk, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Nézzük meg. Nézzük meg, bízunk a legjobbakba. Oké. Növelted az autonómiámat, és? És? Igen? És mikor kapom vissza Erdélyt és Horvátországot? Játék? Nagyon szépen kérlek, ne szívassál engem. Eddig ez nem így működött. Eddig ez nem így működött. Játék. Már új hónap is van. Na ez micsoda? Ó gyerekek, tudom, hogy mi volt a baj. Tudom, hogy mi volt a baj. És elkapkodtam. És bizony elkapkodtam. Nagyon örülök neki, hogy most kölcseit itt radikalizál mindenkit. De tudom, mi a gond. Hát nincs kész a technológia. A nacionalizmus technológiája. Ó, hogy na jó, ne haragudjatok, de én ezt így visszatöltöm. Ha csak nem adja meg. Mert most indul a lázadás úgy mindenhol. Felvidéken a radikálisok felkelnek, ha minden igaz. Hát roppantól örülök ennek is. Így. Na, játék. Még egy icipicikét, hogyha tekerek. Megadod? Mert ha nem, akkor visszatöltöm inkább. Jó, visszatöltöm. Nem szórakozok ezen. Hol lehettünk? Szeptember, augusztus, július. Július, mikortól kezdtük? Októbertől. És akkor itt május, június, július. Augusztus. Nem, hát ezt így nem szeretném.
Én ezt így nem szeretném. Nézzük meg a augusztusi autómentést, mert... Jaj, ez nagyon nem jó. Jaj, János, elfelejtetted. Jaj, János. Na, szóval. Itt vagyunk. Autonómia. Elfogadnák. Oké, de előbb a nacionalizmus kikutatjuk. Jó, menjen tovább az idő. Mennyi idő van még? 19 hónap. Jó, akkor az azt jelenti, hogy nagyjából a 40-es években jó lesz. Na, oké. Szóval ezt kivárjuk mindenféleképpen. Hirtelen lett pontunk, kivel nem növeljük meg a kapcsolatot. És nekem meg miért van ennyire mínusz pontom? Na jó, mindegy, ez menjen fölfele. Na, ugye folytattuk itt a kormányzati adminisztrációs épületek építését, hogy tudjunk beszedni több pénzt. Legalábbis elvileg azért csináljuk. Jó, ez is elkészült, oké, elkezd dolgozni. Nagyon jó. Na, nagyon bízom benne, hogy csináljátok a dolgotokat. Mi nincs kirakva. Jó, mindenhol támogatjuk az írástudást és az edukációt. Nagyon jó. Oké. Na jó, akkor ez hogy haladjon egyelőre. Lássuk, hogy mi történik. Igen, jön akkor. Ott szól itt a... Jó, ez így sok lesz játék, várj egy kicsikét. Na, szóval kölcsei... Hát és szeretnék azért lojalistákat is. És te mit fogsz itt akkor növelni? Nem tudom, ezt lekattintottam. Itt pedig én nekem elég ez. Úgy, menjen tovább. Barabban nincs elég bas. Örvendek. Na, piac hogy áll? Papírban nagy hiány van. Hát a fa azért drága. Van belőle hiány, azt is lehetne erősíteni. Elvileg nekünk van. Így van. Felvidéken van egy szerszámüzemünk, szóval az biztos, hogy nagyon jól termel, nézzük csak meg. Hol vagy szerszámüzem? Bútorgyárból elpasszolják az embereket, kirúgják őket. Tudom miért? Na. Marról volt szó, hogy itt vagy. Ja, de itt vagy. Na azért. Na, mi újság van? Pluszba vagy. De nem sokkal. Mit lehetne tenni? Esetleg új technológia. Nagyon jó, kapott még 15%-ot pluszba. Jó, oké, tehát ezt 100% hogy be fogjuk jóformán vezetni. Ezt a törvényt, örülök neki. Hát acélra biztos, hogy nem állunk át. Vas. Plusz termelés lenne. Nem. Egyelőre nem. Egyelőre nem. Na. Mi van itt? Újra a zsidóságnak az életkörülményei. Hát én nem szeretnélek titeket bántani tényleg, mert nem szeretnélek. De... Jaj, de nem szeretnélek pedig titeket bántani. Az a baj, hogy kaját is kéne építeni. Jó, a franciáknak megváltozott a véleménye rólunk. Na, ez egy jó hír. Elvileg nincsenek sokan. Nem élnek sokan az országba. Hopp. Közben elfogyott a pénzünk. Jó, picit leállítjuk a építkezést. És akkor franciák. Na. Lássuk csak, itt mi újság van. Ó, lojalisták. Vagy legitimáció. Hogy áll a legitimációnk? 36 megy följebb. Akkor kérek szépen lojalistákat. Köszönöm szépen.
Hát nem lettetek sokkal többen. Viszont radikalizálódni nagyon durván radikalizálódnak. Titeket... Hát én nem is tudom. Én ezt erről leveszem. Nem feltétlen rossz, hogyha ők elkezdenek lázadozni amúgy. Tehát nem... Tehát ki lehet ezt használni. Tehát akár van egy olyan opció is, hogy megvárjátok, míg ténylegesen beproccol az egész, és fellázad maga ez a politikai csoportosulás, és a diplomáciai játékban lehet választani, hogy melyik oldalra szeretnétek állni, még mielőtt úgymond kitör a háború, tehát hogyha ténylegesen eszkalálódik a dolog, és hát azért az úgy meg tudja könnyíteni a dolgot, mert ha elvileg most mondjuk ők föllázadnak és nyernek, akkor azokat a tehát akkor ugye ők kerülnek leginkább többségbe a parlamentbe, és egyszerűbb áttolni azokat a törvényeket, amiket mondjuk szeretnétek megcsinálni, amiket ők támogatnak, mert ugye ők lesznek túlsúlyba majd a parlamentbe. Hú, itt egy jó nagy bónusz van. Bonaparte Napóleont elzavarták. Simoncsics Imre nekem itt a kormányzati hú de hú emberem. És te 100%-ig tényleg ki akarod lőni magad? Hú, de jól mutatod. Akkor nézzük meg itt. Militánt 78%. Köszönöm szépen! Na, végre valahára megvan a hivatásos rendőrség, ami azt akarja, hogyha ide belementek, itt el lehet kezdeni növelni a szintjét. Most már nem a mágnánsok kapnak politikai erőt belőle, hanem ez egy teljesen tök mindegy, hogy milyen politikai csoportosulás van hatalmon, ezt az állam intézi. Én el szoktam kezdeni így, hagy szóljon szépen, nyugodtan, ketyeg fölfele, és ahogy a szintek növelődnek, ugye látjátok, hogy itt most ez a radikalizáció radikálisoknak csökkenti a politikai hatalmát, és hát az, hogy biztonság legyen az országba, ez szépen fokozatosan nő. Aztán, hogyha nagyon maxon van, tehát hogyha nagyon nagy szinten van, akkor szoktak olyan eventek jönni, hogy rendőri túlkapások vannak, meg ilyesmi, és akkor lépjél vissza egy szintet, vagy döntsd el, hogy akkor mi legyen. Szóval én ezt így elindítom maxra. Na, viszont nézzük meg az adózási rendszert. Hát ez senki nem, ez még mínuszos lenne, ez nagyon mínuszos lenne, ezért meg inkább mínuszos lenne, erre meg nem állunk vissza, mert minek. Mi van még, ugye? Hát akár a magántulajdonjogot is be lehet nevezetni, mert ugye most még mindig jobbágyrendszer van 1840. január 21-én itt a játékba. Szóval ez se lenne rossz. De akkor plusz 25% politikai ért kapnak a farmerek. Ők a farmereknek a csoportosulása lényegében, és ők amúgy is most elkezdtek itt zuglódni. Szóval nem. De most miért? Hát 30 akárhány, láttátok ti is, 30 akárhány százalékon volt. Most azért, mert visszatöltöttem, most a játék megszivat. Nem érdekel, megpróbáljuk elfogadtatni. Haladjunk vele, mert nagyon szeretném, hogyha haladnánk vele. Mennyi idő még? Elvileg ez kell hozzá, és akkor amit az előbb láttatok, akkor azt le fogjuk kattintani, úgymond az OP gomb. Aztán meglátjuk, hogy tényleg megadja-e a Magyar Királyság eredeti területeinek visszaállítását a Habsburgok. Bízom benne, hogy nem fog megszivatni minket a játék. Na, franciák!
Ti azt mondtátok, hogy ti engem kedveltek. De nem eléggé. -514. Amiért támogatnák az én függetlenségemet. Hát akkor köszi szépen, de most így nem beszélgetek veletek. Bitek se akarnak támogatni minket. Az amcsikkal meg még szóba se tudunk állni. Juhu. No. Pénzünk. Mennyi van? Nem sok, mi? 18 000. Hát az nem sok. BBC ennyire. Nincs kirakva semmilyen adó. Igen, őket direkt beállítottam. Ja persze, hát most már ugye a kormányzati dolgozóknak azért igen nagy summát adok. Szóval, hogyha visszavenném, akkor 1440 fonttal több lenne a pénzem. Az a baj, hogy el kéne kezdeni építeni mondjuk kaját is. Na lássuk, hogy állunk. Igazából kaja van. Akkor az életszínvonalunk nekünk miért nem nő? Azért, mert nem nekünk van. Jó. Akkor kereskedőközpontokat érdemes építeni, hogyha bármi olyan hiánycikk van, akkor tudnak beszerezni, tehát ennek a limitjétől függ az, hogy mennyire tudnak beszerezni, mennyi terméket tudnak behozni, vagy kivinni az országból kereskedés szempontjából. De én úgy vagyok vele, hogy lehet, hogy a kajára rá kéne feküdnünk egy kicsikét. 049 057 58, itt 48 56. Hát akkor toljuk. Ennek nagyon örülök. Toljuk föl. Jó. Itt is toljuk föl. Itt is, és itt is. Jó, én ezeket előre be fogom soroltatni. És hagyd szóljon az építkezés, játszunk egy kicsit a lóvéval. Közben ortodoxi csoportosulás, ugye akik megjöttek, de nem, a protestánsok jöttek meg még. Hűha. Azért van mozgás rendesen. Ortodoxok kapnak egy kis bónuszt. Vagy radikalizálódnak. Isten, ez az állandó radikalizáció. Hát ez a játék amúgy erről szól, mindenki is forrong, nemzeti öntudat, stb. Tehát ez ilyen dolog sajnos. Melyik legyen? Hát akkor kevésbé. Na, közben még egy technológiát kikutattunk. Nagyon örülök neki. És az első beszélgetés a gyarmatosítási törvény bevezetéséről. 20%, 40%, 50, 25, 25. Na lássuk. Én bevállalom ezt. Jó, kaptunk rá 10-et. Jó kezdés. Jó kezdés. Pénzzel mínuszba mentünk, de nem akarom levenni, mert kell a politikai erő, hogy bennmaradjanak a többiek. Legitimáció megy fölfele, ennek nagyon örülök. Mészáros Lázár, ő a katonaságnak a politikusa. Semleges megítélése van. És ők támogatják. Ja, akkor ő az egyetlen, aki támogatja ezek szerint. Ő radikális. Nek örülök. Na, és itt az első megmozdulás a játékba.
Mit nem szeretnének? Ezt nem szeretnék. Oké, én roppantul örülök neki, de miért álljak át rá? Kollektív... Ja, a magántulajdon, tehát hogy töröljem el a jobbátságot, tehát itt ez az egyik legnagyobb probléma. Oké. Nálatok mi lesz a probléma? Nincs. Igen, cenzúra van. Hát ők a tipikus liberálisok, tehát ugye szabad sajtó, egyenjogúság, választások. Szóval ők tökéletesen az a kategória. Ajjaj. Ezt mondjuk lehet, hogy meg tudom változtatni. Mindegy, egyelőre próbálom elnyomni őket. Politikailag. Ó. Hát ennek nagyon örülök. Egy kicsit följebb ment. És jön még egy. Ne szórakozzatok már velem. %. 77. Őket elnyomjuk. Akkor tudjátok mit? Titeket nem. Inkább titeket. Hát az a 31 000 ember 20 plusszal, az úgy nekem nagyon nem tetszik. És most elvileg azért, mert forronganak, hát ezt roppant örülök. És ti is forrongtok. Be lesznek vezetve azok a törvények, amit szeretnétek. Ne aggódjatok. Hát igen, nem könnyű lavírozni. Tessék? Hogy mit szeretnétek? Tehát, hogyha én elfogadom ezeket a követeléseket, akkor ezek szerint, ha jól értelmezem, akkor bevezetik nekem ezeket a dolgokat. Az Enforce kivágják tehát a katonaságot kivágják a kormányzatból. Hát ennek nem örülök. Nemzeti gárda. Hát én nagyon nem szeretném, hogyha most nálam lázadás lenne. Ez az első kettő, ez ugyanaz. Csak más mond. Hát én nem szeretnék polgárháborút, az egyszer biztos. Vagy azt mondja, universal na, tehát az a rendes választójog. Tehát most saját magam ellen föllázadok, és bevezetjük ezt. Ja, hát persze, ők vannak hatalmon. Most hol van ez az event? Itt van. A magyar revolt. Igen. Igen. Jó. Tudjátok mit legyen. Na gyerekek. Itt kell bevezetni 1, 2, 3, 4 törvényt. 1, 2, 3, 4. Földreform. Szavazati jog. Nemzeti gárda. Na milyen? OP klik volt, nem?
Most nem tudom, hogy örüljek-e, vagy sírjak, vagy nevessek. Lássuk. De mit művészkedtetek itt? Oké, nincsen cenzúra. Tök jó, van. Minek lehet ezt fordítani? Gyülekezési jognak? Vagy valószínűleg annak. Átmentünk ebbe. Roppantul örülök. Igazából nem tudom, hogy ez min változtat mi nekünk. Ami viszont az érdekesség, hogy általános szavazati jog van mostantól a Magyar Királyságban, és elvileg, hogy így ez így módosult, így hogyha magunkra nézünk, ja nem, most ugye mi alárendeltek vagyunk, akkor ugye még mindig a koronaföldet mutatja, de itt elvileg olyasmit mutatna, hogy hát alkotmányos monarchia, vagy nem is tudom. Tehát van egyáltalán valahol ilyen, létezik egyáltalán? Cárizmus, svédek. Hát talán ez. Vagy az amcsik. Nem ők teljes republik, prezidentális, elektív. Lássuk csak, nekik is kolonizáció, edukáció nyitva van. Haladnak ők is rendesen. Na, nálunk hát még valami iskola még mindig nincs. Jó. Jó, hát lássuk, hogy mi történik akkor. Elvileg ennek innen el kell tűnnie. Új pártok formálódtak. Ami azt jelenti, hogy jelenleg az Armed Force van csak bent. Wow. Wow. És 100%-ra föl tudnám most tolni a kormány legitimációját, hogyha... Ti miket támogattok? Ti támogatjátok a gyarmatosítást? Anti-strike. Nem. Hát ti amúgy nem támogatjátok a gyarmatosítást. Viszont most így jelenleg alig van ellenkező ellenünk benne a kormányzatban, mivel a katonaság hoppá, támogatják a rezsimünket. Az mit jelent? Szabadságvágyunk, az durván megy fölfele amúgy. Na, ők meg most már nem fogadnák-e. Hát, hogy én mennyire örülök ennek. Egyelek meg titeket. Jó, átment a törvény, kapott még 10%-ot. Na, ez micsoda? Ja igen, jönnek az első választások. 54 nap múlva választás van. És hát itt belenyúlhatunk egy kicsikét itt a választásba. Vagy azt mondjuk, hogy nem rábízzuk a népre, hogy kit is miért és hogyan. Lássuk, hogy jelenleg, hol nézhetem meg? Hol van? Itt van. Itt látni, hogy kik, tehát a farmerek eddig jelenleg, akik úgy néz ki, hogy nyerésre állnak, radikális párt. Érdekes. Így van. Nem befolyásosak. Jó, oké. Nagyon jó. Jó, oké, tehát És most mi lázad már megint? Hát nem arról volt szó, hogy már nincs lázadozás? Jaj, Istenem, hát nem hiszem el. Na jó, kinek adjunk? Lássuk csak. És hát ugye akkor így megkérdőjelezhető a legitimációja majd a kormánynak, mert úgymond belenyúlunk a dologba. Kit szeretnék hatalmon látni? Én Habsburg József. Kit szeretnék hatalmon látni?
Most láttátok ti is az előbb, mikor bejöttem ide. De ez a játék néha érdekes. Ja igen, meg kivágták őket a parlamentből. És akkor így most a radikális párt van bent. És hogyha... Aha. És mi lenne, ha ti is maradnátok bent? Hm? Ti támogatjátok a gyarmatosítást? Igazából nekem most azt a törvényt kéne átnyomni minél előbb. Úgy látom, hogy nem. És az értelmiség, jó, az ateizmust azt támogatják, annak örülök. Azt úgy is beszeretném vezetni. Én a másik fajta iskolai rendszert szeretném majd bevezetni, és ez ezt, a public school-t, ami asszimilációt is ad majd. Tehát én ezt szeretném majd bevezetni, én nem tudom miért, de én ezt így nagyon kedvelem. Itt nincs semmi, még mindig. Jó, hát akkor elvileg én a radikális pártot szeretném hatalmon látni. Szóval én belenyúlok a dologba, és azt mondom, hogy legyetek kedvesek a radikális pártra szavazni, kedves népem. Mert József azt kéri tőletek. Jó. Következő. Isten akarata? Mi lehet ez, ha jól fordítom? Nem, farmereknek nem akarunk hatalmat adni. Vallásiaknak még inkább nem. Jó, ez nekem nagyon jó romlik a kapcsolat róla. Vörös tavasz. Vörös tavasz. Na lássuk, ez mit akar? Kaptunk egy új Journert elvileg. Igen. És ez mit jelent? Jó, hát most választásoknak kell lennie. Hú, de nagyon megy le a pénzünk. Itt is van, mert 168-ból vagyunk. Előfordulhat, hogy én ezt most így lezárom. Na mi lesz? Kezd izgalmas lenni a játék. Végre elkezdett történni valami. Aztán amúgy meg függetlenedni szeretnénk. Tehát, hogy hát mindjárt a saját lázadásunk, a saját reformunk fog minket megfojtani. Érdekes dolgok történnek, érdekes dolgok. Hát pénzünk az még mindig nem lesz. Ezen valamit változtatnom kell. Hadseregből visszaveszek, ebből visszaveszek. Na, végre itt egy valami megszűnt létezni. Most itt mi a bajotok? Parlament legyünk. Hát én ennek roppantul örülök. Na jó, 16 nap várjuk most már meg ezt a választást, hogy mi fog történni, mert nagyon szeretném, hogyha jól történnének a dolgok. Na, az is eltűnt. Végre valahára. Oké. Igen. Meséljetek. Mit szeretnétek? Radikális lesz, Bottyányi Lajos, reformer lesz. És a reformer mit támogat? Bottyányi mágnásoknál van. A mágnások engem nem érdekelnek. Szél József radikálisra fogja változtatni. Aj, földművesekre, még jobb. Kölcsei uram. Na hát ő már jobban érdekel. Engem. Hát tudjátok mi? Legyen ez. És elvileg akkor ő radikálisra változtatta
a hozzáállását, de hát amúgy is egy radikális párt van benn, ugye? Jelenleg a kormányba. És megtörtént a választás. Az első szabad választás 1840. szeptember 30-án megtörténik a Magyar Alkotmányos Királyságban, mert ugye a jogrendünk az most már az ez, Habsburg József vezetésével. Na lássuk akkor, milyen politikai dolgokat tudnánk mi itt összerakni, akár őket, a farmereket be tudnánk rakni a kormányzatba, és ezáltal 100%-os legitimációja lenne a kormánynak. Egyetlen egy dolog érdekel, hogy ők mit támogatnak. Nők gyarmatosításban azért már benne vannak, ha jól látom. Homestanding, nagyon jó, ezt alapból már el van fogadtatva. Tudjátok mit? Legyen így. Én egyetértek. Egyetértek ezzel. Jó. Na hát remélem, hogy tetszett nektek, amit láttatok. Bízom benne, hogy legközelebb is velem tartotok. Megyek dolgomra, mert lassan 3:30 van. Szóval ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljatok, ne tartsátok magatokba a gondolataitokat, tehát hogyha szeretnétek megosztani velem, akkor nyugodtan kommenteljetek a videók alá, ahogy időm engedi, válaszolni fogok nektek. Jó? Holnap valószínűleg videó nem lesz, pénteken lehet majd számítani, olyan hát délidő környékén, ha minden jól megy, akkor már addigra már az élőadás is újra menni fog. Addig is csemegézzetek az első 2 részben, legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, ma mondjatok igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!